Egyre tudsz hiszen. A utcára otthon is lehet. Vagy amikor a... Jó van, na, viselkedj már. Pörögjél már. Te hangoddal Miért lesz pörögjek? öblös a videó. Szépen lefeküdtünk aludni, elhelyezkedtünk, bal. Jó éjszakát, drágám, nem jó éjszakát, neked is, Ági. Bocsánat. Olyan kis szőrös. Szinkron majd utána. Hát sora van, mint a rétesedésnek, tudod? Igen. Csak sorában. Én is szoktam mondani apának, hogy az a te mákod, hogy a Ruca szerelmet beléd, úgy szeret, hogyha veled valami történne véletlenül általom, akkor a kutya veled jobb lenne, tehát ezért még itt lefagyolnak. Igen, ennyit nem ér meg. Ennyit nem ér meg. Igen. Na, Lucika nem körülötted forog a világos, hát menjél valamerre. Ja, Kálománnak Nem, kell és ezt kimondtam. az utcán elhelyezkedni. Lucika, nincs több. Róka, móka, este 4-kor van vacsora, most nincs semmi. De azon a videón hajtogatja a